Sziasztok! Szilvi vagyok, és ez a második videóm. Az Erasmus hétről fog szólni. Előre lehetett már tudni, hogy lesz egy ilyen rendezvény az Erasmusosoknak, aminek az a neve, hogy Erasmus Mentor Hét, amikor is jobban megismerkedhetünk a többiekkel, részt vehetünk sportrendezvényeken, illetve kulturális eseményeken, úgyhogy úgy voltam vele, hogy miért is ne. De előtte még volt egy megnyitó ünnepség az Erasmusos diákok számára, ahol többen is beszéltek, és mindenki vicces volt, tehát az igazgatótól elkezdve az Erasmusos csoport vezetőjéig. A műsorvezető páros egy improvizációs színészcsoportból került ki, ami Groningenben nagyon híres, de erről majd később. A megnyitó ünnepség alatt nagyon keveset láttam, mert hátul ültem és volt egy csomó oszlop, és a végén kaptunk ennivalót, tehát megspóroltak nekünk egy ebédet, illetve lehetett inni a templomban. Értitek ezt? Ittunk a templomban, úgyhogy ezen sokan nevettünk. Az első napon az volt a program, hogy mindenki megismerkedett a saját csoportjával, majd elmentek egy közös vacsorára. Az én csoportom az 50-es volt, és bevallom őszintén, hogy először nem annyira voltak szimpatikusak a csoporttársaim. Nem tudom, hogy miért, de aztán a közös vacsi és a nagyon vicces játékok alatt jobban megkedveltem őket. Aznap este körbejártunk egy pár buli helyet, ahol kaptunk ingyen sátokat. Ez megalapozta a jó hangulatot. Úgyhogy másnap nem is sokan jöttek el a workshop napra, mert egy kicsit másnaposak voltak, viszont mi, a kemény mag, ez 5 embert jelent, a csoportvezetőkkel együtt elmentünk rá. Volt egy improvizációs színész kurzus, amire nagyon szerettem volna elmenni, mert ezt a csoportot láttam már előadni. Az a nevük, hogy Stranger Things Have Happened, és volt egy tanulmányi bevezető nap, ahol beszéltek nekünk az iskoláról, illetve körbe is vezettek minket, és ezen a napon tartott egy előadást ez a Stranger Things Have Happened nevű improvizációs csoport, amit mindenki nagyon élvezett. So, ladies and gentlemen, we're about to play a series of very quick scenes for you, in which every new scene starts with the last line of the previous scene. We need a suggestion for the first line with which this scene can take place. Pancakes? I like pancakes, is what I heard over here. So, gentlemen, that is your first sentence. Whenever you're ready, take it away. I like pancakes. Why did you have to eat everything in the fridge? Because I like pancakes so much I didn't even have the time to make them. And the whole fridge is empty. Yes, you ate everything. You made an everything pancake. Are you happy now? That's not an answer. Freeze! That's not an answer. Green. When the green light goes, you can go with the car. Yeah, I asked you whether you wanted to marry me. I know, it was a metaphor. I'm trying to speak in a metaphor, Jennifer. Úgyhogy nagyon kíváncsi voltam erre a kurzusra, és azt mondták, hogy bárki megtanulhatja az improvizációt, és az egészet azzal kezdtük, hogy mindenkinek valami furcsa dolgot kellett magáról mesélni. Én soha nem voltam még ilyen csoportfoglalkozáson. Nagyon érdekes volt, körülbelül olyasmi volt, mint a beugró, csak itt tanítottak nekünk fogásokat, és nagyon élveztem, úgyhogy el is döntöttem, hogy jelentkezem erre a kurzusra, úgyhogy majd később beszámolok nektek erről. Azért is jelentkeztem egyébként erre, mert úgy éreztem, hogy magabiztosabbá tenne, nyitottabb lennék, és jobban tudnék improvizálni, illetve nyilván fejleszteni az angol szókincsemet is, hiszen ez az egész angolul folyik. Másnap a sportnapon vehettünk részt. Ettől én eleinte féltem, már nem vagyok túl jó a sportokban, de végül úgy voltam vele, hogy a részvétel a fontos, és mások is erre próbáltak biztatni. Először a floorball próbáltuk ki, aminek én nagyon örültem személy szerint, mert én általános iskolában már játszottam egy csomót, és nagyon szerettem, szerintem jó is voltam benne. Nagyon élveztem a játékot, egyszer lőttem egy kapufát, sajnos gólt nem sikerült szereznem, de sokan mondták, hogy szerintük jól szerepeltem, meg ügyes voltam, úgyhogy ennek külön is örültem. Aztán a következő a box volt, amit én még soha nem próbáltam ki. Nagyon örültem, hogy most részt vettek rajta,
Én egyébként nem hiszem, hogy nagyon tudnék erősen ütni, de a csoporttársnőm mondott néhány dolgot, ami nyilván mindenkiből dühöt vált ki, és mondta, hogy gondolja arra, aki Úgyhogy ezzel a fortéjjal nagyon sikeresen elérte, hogy én is erősebben üssek, de egyébként ezt nagyon élveztem, tanultunk különböző fogásokat, de úgy érzem, hogy még van mit fejleszteni a technikámon. Azután pedig röplabdáznunk kellett, én ezt átengedtem a többieknek, akik jobban is játszották és jobban is élvezték ezt a játékot, mint én. Illetve volt egy salsa óra, és azt nagyon élveztem, nagyon jó volt, látszott a tanárokon, hogy mennyire élvezik. Aztán volt még zenés est, amikor koncerteket adtak nekünk különböző bandák. Részt vettünk holland nyelvórán is, ahol a tanár zseniálisan adott elő. Nagyon vicces volt az egész, és tanultunk egy csomó fontos mondatot, amit használhatunk például a piacon. Illetve volt 2 tematikus parti egy diszkóhelyen. Az egyszer Around the World Party volt, ami azt jelenti, hogy a világ körül, tehát mindenkinek be kellett volna öltöznie valamivel, ami reprezentálja a saját hazáját. Nekem persze nem volt semmim, úgyhogy azt mondtam, hogy piros a körmöm, felvettem egy fehér trikót és rá egy zöld pólót, és azt mondtam, hogy ez a magyar trikolór. Volt egy narancsparti, ahol mindenkinek narancsárgába kellett öltözni, mivel hogy Hollandiában vagyunk, és ez zárta az egészet szerdán. Viszont én nagyon sokat köszönhetek ennek a mentorhétnek, nagyon klassz embereket ismertem meg a csoportomban, akikkel egyébként tartottunk már egy házi bulit is, ahol az én ötletemre sörpongoztunk. Nem tudom, hogy ismeritek-e, az a játék lényege, hogy felraktok a tetszőleges mennyiségű, általában 10 körüli poharat az asztal 2 oldalára, és töltötök bele valamennyi sört, és kell hozzá 2 pingponglabda, és az a lényeg, hogy át kell dobnod az ellenfél poharába, és hogyha sikerül, akkor az ellenfélnek meg kell innia, hogyha nem sikerül, akkor megy tovább a játék értelemszerűen, és az nyer, akinek több pohara marad fenn. Ezt úgy játszottuk, hogy először is 2-2 szedben, 2 lány és 2 fiú, utána pedig 4-4 párosításban játszottuk, és mind a kétszer a lányok nyertek. Én is mind a 2 csapatban szerepeltem egyébként, úgyhogy nagyon büszke vagyok magunkra, de sajnos a felvételeken általában csak az látszik, amikor nem megy senkinek. Úgyhogy igen, az nem volt túl szerencsés. Úgyhogy ennyit az első hetemről itt. Remélem, hogy élveztétek a videót, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok! A többieknek ez valószínűleg úgy jött le, hogy itt van egy lány, akit még nem ismernek, berohant, és ráadásul egy másik nyelven halandzsázik össze-vissza, és most akkor mi van?